Ti mit neveztek családnak? Mi a család? Hát igazából nem definitíve nyilván, hanem hogy ti mit gondoltok erről? Hát, hogyha nem így definíciósan kérdezed, hogy a közvetlen vérrokonok, akkor én azt mondanám, hogy... Én most itt inkább az apa-anya-gyerek dologra gondolok. Úgy családra. Mert ott van jelentőség igazán. Szerintem egyszerűen az adott személyhez legközelebb álló személyeknek a csoportja. Ami most így elég tágnak hangzik, hogy most... Tehát ez így gyakorlatilag te érzelmi igen, alapon. Igen, érzelmi alapon. Igen? Fű, ez egy nagyon jó kérdés. Csupa jó kérdést teszek fel, nem tudom, megfigyelted? Igen. Nekem például volt egy olyan mi sokat éltünk külföldön, és ott nekem nagyon erős lett, hogy én is úgy tehát a család újra definiálása az nekem a felelősségen keresztül jött. Onnantól, hogy gyerekeink lettek, onnantól nekem a család az egyértelműen ketten a feleségemmel és a gyerekek. Tehát az én felelősségemnek a fő iránya szempontjából definiáltam. Ez nem azt jelenti, hogy a szüleim, hál' Istennek mind a ketten megvannak, illetve mind a négyen megvannak, hogyha a feleségemmel együtt nézzük. Szóval, hogy az nem azt jelenti, hogy ők már nem a család, vagy a tesóm, csak a fő fókusz az, akiért elsősorban felelősségünk van. Ez nem azt jelenti, hogy nem tartozunk valamilyen szinten felelősséggel akár a testvérem iránt, vagy a szüleink felé, persze van, de ez például olyan extrém körülmények között, próbálom ezt nagyon semlegesen megfogalmazni, de előfordulhat az, hogy mit tudom én, mondjuk menni kell valahova. Most mondom, próbálom úgy, hogy nem minél kevésbé politikai. Tehát egyszerűen a világban van olyan, hogy valamiért persze el kell hagyni azt ahol élünk már. Ahol addig éltél, és ebben mi beszéltünk például a családban erről, és nálunk egyértelműen legalábbis én azt képviselem, hogy ha erről dönteni fogunk, arra a feleségemmel ketten és a gyerekekkel kapcsolatban fogunk dönteni. Egyébként a fiam már most már lassan 20 éves lesz, tehát egyre kevésbé van tehát ő önállóan el tudja dönteni, de hogyha most így nézzük, akkor a feleségem és a kislányunk az a döntési tér, amiben döntünk, és a többiekkel megbeszéljük, megegyeztetünk, vagy ha ők csatlakoznak, akkor együtt tervezünk, de a döntést alapvetően mi magunkról, erről nagyon-nagyon kicsi, hogy mondják ezt, ez a mikrocsalád, vagy nem tudom, mikroközösségben hoznánk meg ezt a döntést. De most nyilván egy extrém példát mondtam. Jó, tovább konkretizálom a kérdést, hogy arra tereljelek titeket, amerre gondoltam amerre szeretnél, hogy mi van, jó, ez van ugye a ti családotokban természetesen rendben van, és mi van akkor, hogyha örökbefogadotta a gyerek? Nem saját gyerek, tehát van apa, anya, meg egy örökbefogadott gyerek. A felelősség ugyanúgy megvan, szóval... Ebben az esetben is ugyanígy működik minden, mint hogyha... Én azt gondolom, hogy pontosan, én ugyanezt a szót mondtam volna. És az előbb, most tök jó, mert az előbb már kimondtam, hogy a felelősségen keresztül definiálom a családfogat, tehát innentől ez nem kérdés, az ugyanaz. Szuper, és akkor mi van akkor? Menjünk tovább. Oké. Ha örökbefogadott a gyerek, mert nem is lehet más, bizonyosokból kifolyólag, és kitaláljátok, hogy mi a kérdés? És nem apa-anya van, hanem azonos neműek. Jó, ja, oké. Hogy így megérkezünk a valláshoz. Ja. Megérkezünk egy vallási témához ismét. Nekem erre megint egyszerű a válaszom, tehát megint a felelősség. Beszéltünk szeretetről és felelősségről. Ebben a térben ez egyébként szerintem a ateizmushoz semmi köze. Majd ez tök jó lesz majd, hogy miért nincs köze, vagy miért van köze. A valláshoz nagyon nagy köze van. Ergo az ateizmushoz is nagyon nagy köze van. Tök jó, akkor ez izgi lesz. Szóval, de mindenképp, akkor mondom azt, hogy erről mit gondolok. Én azt gondolom, hogy ha szeretet és a felelősség van, akkor a két azonos nemű szülő is teljesen jól tud működni, amennyiben ők ellátják azt a vállalt felelősséget, szeretetben és felelősség és méltó nevelik föl a gyerekeket. Tehát, hogyha működik a családmodell. Ha működik a családmodell, így van. És ami azt gondolom, hogy ebben a szövegkörnyezetben nagyon nem szokott elhangzani, néhány térben igen, nem azon
nem ezen múlik, hogy milyen neműek a szülők, hanem az, hogy az a szeretet és az a felelősség van-e, és például, mivel rengeteg olyan család van ebben az országban, és ezt viszont nyugodtan, ez nem politikai, hanem egy ténykérdés, hogy több százezer olyan család van, ahol bántalmazó a kedves apuka, innentől kezdve egy hagyományos családmodellben az, hogy egy rémálomban él az anyuka, illetve a gyerekek, ez egy sokkal nagyobb társadalmi probléma, mint hogy az a számszerűen is, és a lényeget érint, tehát számszerűen is jóval kevesebb az olyan család, gondolom jóval kevesebben merik felvállalni, egy csomókból is lehet, de egész egyszerűen a túlnyomó többség, tehát szerintem, amikor erről beszélünk, vagy ebbe az irányba megy a társadalmi diskurzus, akkor az egy terelés, mert nem arról beszélünk, ami egy valós probléma, arról viszont abban nagyon komoly érdekek vannak, hogy miért tereljük el a figyelmet arról, ami viszont az egész társadalmat érintő nagyon-nagyon súlyos probléma, és baromira nem kezeljük. Igen, illetve azt szeretném még megemlíteni emellett, amit mondta, hogy melegek arra is szoktak hivatkozni. Én azt gondolom, hogy nagyon helyesen, hogy mennyivel jobb az egy gyereknek például, aki állami gondozásban nő föl, és vannak olyanok is köztük, akik maguk is állami gondozásban nőttek föl, például az akit majd fogunk említeni a videót kapcsán is, az egyik videót kapcsán, ez egy nagyon, nagyon jó és nagyon fontos videó egyébként, csak ott más szempontból közelíted meg, de igen. Szóval, hogy mennyivel jobb az, hogyha állami gondozásban, mint hogyha egy ilyen családban, ahol hát Istenem, tehát azonos neműek, de ettől függetlenül nem fogják melegnek nevelni, mert nincs is ilyen. Tehát ők elmondják, hogy ez nincs is ilyen, hanem fölnevelik szépen tisztességesen családban, nő föl, megkap mindent a gyerek, és akkor ettől még nem lesz meleg, mert ugye a keresztényeknek általában ez szokott ezzel a problémája, hogy ilyeneket fognak rá a dologra, hogy hát majd azt melegnek nevelik, meg megrontják, meg stb. Jó, hát akkor meghatároztuk, hogy a szeretet, ami nagyon fontos, működjön a családmodell, és hát ugye a gyerek legyen az elsődleges, itt van annak a felnevelése.